Ott van, már nem lehet futni. 3 HP-val itt futkározok, mint egy hülye elmebeteg. Dávid, ez itt mi? Mi? Gyere! Ó, megölsz, mi? Nem. Esküszöm. TFS életemre esküszöm. Ez itt mi? Nem tudom. Vagy bemegyünk? Feketeség! Bemegyünk! Aha, igen. Én a Battlemans-be megyek, a kékbe. Nem lehet. Hát Akkor a pirosba. Pirosba bírsz menni. Ó, én a pirosba mentem. Én mindjárt megyek a kékbe. Ott a Battlemans. Ez jó hely, én ide leszpawnolok. De ne lőjön már szét ez a rohadék. Hát nekem csak 43 HP lett. Spavenő. 5. Te hol vagy? Jó, a másik oldalt. Oda, hogy lehet? Nem, várjál. Várjál, hogy írjam már be én is. Hát itt nem is lehet átjutni egymáshoz. De hogy menjünk le oda? Várjál, itt van Battleman. Nem, ez vissza. Nem is az, hogy menjünk. A piros Battlemans-be, és akkor ki tudsz jönni a pályára. Melyikbe? Ami... Oh. Várjál. Ide spawnolsz. Ez mi? Jó, ide spawnoltam még gyorsan. Hol vagy? Hol vagy? Hol vagy? Sehol! Ott, ahol te nem! De ezt Ott, hallott? ahol te nem! Ezt hallott te is? Ja, hogy folyton beszél az a csaj. Aha. Igen, folyamatosan. Hát én bla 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 bla. 13 HP maradt